Megnézem a Piros pulzusod. fénykódból tudunk csinálni piros armbandet, az lesz. Most rózsaszín van. Erős pulzusod van. De kurva anyám. Jönnek tényleg, bazd meg. Várj, ez is Hol? sok. Megint. Ott a domba jönnek. Jó, menjünk fel a toronyra? What? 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 Wow! Miért van ott? Azt mondtad a város. Ezek hányan? Itt vagyok. Várjál, ha te látod, Ott fut, Bartosistába fut. Ah, igen, nem lootolt ki. Le kéne lőnöd, Geci, le kéne lőnöd. Nem tudom, az a baj, befutott az erdőbe. Csúsnyásból. Hát Geci nem baj, legalább a M4-et vissza. Várjál. Lőnek vissza? Elborult! Lebasztak! Meghalt! Ugye menjetek ki és ott lépjetek ki, már bent léptek ki, akkor tudják, hogy ott vagytok. Látom a Igen, gyereket. az a baj. Az Malac, te Sigma. futsz itt, Malac? Bejön a gyerek! Segíts! Nem. Meghaltam a kurva anyátokat, bazd meg! Sokan vannak. Hát Meg ketten egyből fix- elkezdtem, hogy ketten darálni befele. Ugye? Annak érzékelt. A Sigma! Jó. Jó van a... Azt mondja, get back. Sigma! Hogy megörült, geci. Csukva vannak az ajtók. Sigma, Préli, Sigma. Geci! A kurva anyát! Bror, de mi is lett a maszkod az jappalástól? Vagy nem? Ja, ne. Nem. Várjál. Nem! Szia, Fink. Megnézzük azt a házat. De szerintem bőr. Hülye vagy. Get jumped on, nigga!